Sziasztok, Erik vagyok, és ez itt a Yugioh csatorna. Megígértem, egészen pontosan meg is mondom, 36 napja és 6 órája a felvétel elkészülte időpontjában, hogy bizony kérésekre fogok válaszolni. Az kicsit nem valósult meg, de most itt vagyok az új helyen, ahol ugye forognak majd a videók innentől kezdve, úgyhogy és mielőtt még elfelejteném, ezzel a videó alá tessék kommentelni Norbinak a kérdezfelelek videójához a kérdéseket. Köszönöm szépen! Kezdjük Raúl kérdésével, hogy jövök-e a nemzetire, ami már múlt hónapban volt, úgyhogy nem megyek nemzetire. De lehet a legközelebbi nagy Yugioh eventre elmegyek, meglátom. Photon Neon ask: have you seen other Yugioh podcasts like Dylan from Yugioh Everything? No, I don't really listen to podcasts. I don't have the time for it. You mentioned you were fighting with your demons for a while. How do you do that? I don't know if you are joking around or not. Okay, the thing is that I have a fear for death. So when it comes to thinking about dying and things like that, became depressed. Like, do we know what's on the other side? Like, there is other side. So yeah, I've been fighting this feeling for a while. Will you use custom cards to like Digijax 19 Dead Soul Leadering? No. No. Who's your favorite waifu or Yu-Gi-Oh couples? Do you play non-Yu-Gi-Oh card games like Battle Spirit? Oh, those are two different questions, sorry. No, I don't have a waifu, and I'm not really interested in the anime, so I don't have a Yu-Gi-Oh couple to be my favorite. Do you play non-Yu-Gi-Oh card games? Yes, of course. I play poker. I play blackjack, and I really know a few card games other than Yu-Gi-Oh, and I play them most of the time. Last question: will you learn Japanese language? No, it's too hard for me. The only thing that I say is good about it is that it sounds epic. Like, I don't know, like going and buying some bread, and like you go, okay sir, yeah, good afternoon, I would like to buy some bread, and like in Japanese this sounds just epic. I don't know. Other than that, no. It's time for Gangnir. Hello there, General Kenobi. First question: do you watch anime? Yes. Which is your favorite? One Punch Man. There are cards that you really hate. The whole meta. But if I have to choose one, I would say Flonderis. I hate that deck. Like, why does this exist? Like, for real, why? Third question: why didn't you play at the Hungarian Nationals? You see, I moved from my old apartment, and this whole process took a while. So this is why I did not participate. And I don't really have a competitive deck right now to work with. Is there a possibility to play with you via a remote duel? Sure, you can find me on Facebook and we can play via Messenger, or you can find me on Discord. I am on
Shmirko's Discord server, so you can DM me there. Next question. What is your favorite episode of the entire Yu-Gi-Oh! Real Life universe? I won't say that is a universe, more a multiverse. I will say that Larion, so the Yu-Gi-Oh! RLDS final episode was really good, a really great ending of a series, so I will say that. So Yu-Gi-Oh! RLDS, this episode, I have no idea what episode was that. Question number 6, and I answered that earlier. No, I don't have an anime waifu. 7th question. How much time do you need for digital work on one episode of your series? Funny, here is the next episode, the timeline and everything. So, cutting and the VFX part, well, I must say that I don't think I'm in focus. Okay, so how much time do I need? So after we are done shooting, I import everything and like working from shot to shot. So for example, here, the 3rd episode, here I'm working like really shot to shot, recreating from scratch everything. I'm done with a shot, or let's say my timeline is broke down like turns. I have turn 1, turn 2, turn 3 and everything. For a duel, I break down like that. So usually I'm done with a turn in like 1 hour or 2, depending on how long a combo or how many interactions are between the players, and depending on how much time I have to do. So besides work, it's kinda hard to make time for everything, but I would say like somewhere around 1 month or 2. For this episode I'm working for like since May, maybe 3 months at most, what I need to be done with the digital work. Yeah, of course I still have to cut everything together and sound design and everything. So I don't know, maybe like 4 months at most to be done with everything and have the actual episode ready to launch. So at most 4 months, I would say. Last question. You mentioned you are fighting with something in yourself. Do you? Yeah, so I answered it. So you told me here that YouTube don't need to know everything. This is not something I'm ashamed of. So I honestly think I'm not the only one with this type of issue. So yeah, but thank you anyway. So this was your last question, so thanks for those questions. And let's move on. Tommy Shelby. Na, most már visszatérve magyar nyelvre, most már kicsit egyszerűbb lesz. Nem tudok annyira jól angolul, mint gondoltam, vagy legalábbis nem olyan könnyű nekem angolul beszélni. De nem ez a lényeg. Tehát, hogyan értékeled a Heritage záró epizódját, illetve az egész sorozatot? Mersz még a múltban ért beszólások ellenére is véleményt mondani, vagy elvette a kedvedet? Volt közte egy kérdőjel, úgyhogy meg kellett volna álljak, de nem probléma. Tetszik a profilképed. Heritage záró epizód. De megválaszolom a második kérdést, nem vette el a kedvemet. Sőt, gondolkodtam azon még annak idején, amikor kijött, ugye pár hónapja, hogy írok kommentet, csak mondom, már nem volt időm megírni a kritikámat a sorozatra. És most már egy kicsit nem aktuális a téma. Viszont a kérdés az kérdés,
meg kell válaszolni. Szóval, hogyan értékelem először is a záró epizódot? Ugye őszinte legyek, igazából hozzá lehetett volna csapni az előző részhez az egészet, és akkor nem egy 45-50 perces rész, és aztán egy lezáró 25 perces epizód, hanem a kettő lehetett volna egy nagy lezáró filmbe, és akkor azt mondom, hogy ja, akkor működött volna, nem lett volna ilyen hülyeség, hogy na hát akkor most 25 percre vártam, hogy tulajdonképpen a 3/4 expozíció legyen. Úgyis nem tetszett az utolsó előtti részből az a nagyon-nagyon hosszú expozíció, de hogyha ezt még hozzácsaptuk volna, és még a lezárást, az egészet lezárta volna ez a hosszú rész, ez azt mondom, hogy akkor még nem tűrhető lenne. Úgyhogy nem mondom, hogy nem tetszett, azt kell majd mondjam, hogy nem láttam értelmét nem hozzárakni az előző részhez. Na és akkor, hogy értékelem a sorozatot? Szóval a sorozat legeleje, ez ténylegesen olyan volt, mint a Basic Heritage, most a Basic Hungry 7 első évad. Az első pár részig nem is láttam nagy különbségeket. Most az első évad valami lenyűgözően jól lett kivitelezve, ugye Malacsonka, mint Espego, egy nagyon jól casting volt, nagyon jól működött az egész. A story fluidan mozgott, nagyon jó volt, színészi játék, effektezés, minden, tehát élveztem az első évadot. És valahogy átértünk a második évadba, esküszöm, nem tudom mi történt, hogy kapcsolót nyomtak volna, és egyre nem volt annyira jó, meg voltak a nagyon mély pontjai, aztán felemelkedett, aztán... A problémám szerintem az, hogy ezzel az egésszel ugye, az, hogy az első évad még nem akart nagy dolgokba belevágni, ugye inkább karakterközpontú volt az egész sorozat még az első évad alatt. És ugye ezt nem nehéz jól megcsinálni, nem mondom, hogy egyszerű ennyi karaktert dobigálni jobbra-balra, hogy jó legyen. Mondjuk nem is működött teljesen, volt néhány karakter, akinek a története az sem erre nem haladt a legvégére, de ez most egy másik dolog. De ugye a második évadra már ugye a háttértörténetet, meg ugye a világépítésbe kezdett, ami azért az a hatást húzta, vagy hozta maga után, hogy sokat markolt és keveset fogott. Tehát a nagy háttértörténet az hosszú expozíció által lett elmesélve, ahelyett, hogy tessék itt egy kis háttértörténet, ott egy kis háttértörténet, itt egy kicsi, és akkor ugye ezt az egészet összeköti a valamelyik ponton. Ehelyett az volt, hogy egy kis háttértörténet, van ott valami, és a legvégén akkor tessék, itt van 30 perc, ez a háttértörténet. Tehát leadott egy történelem órát a legvégére. Hát figyelj, hogyha évadonként kéne értékeljem a Heritage-t, tehát akkor az első évad egy 9,5 a 10-ből, ugye a nem befejezett történet, most a nem befejezett karakterszálakkal, ugye Viktor karaktere így eltűnt a homályba, de a második évadnak már azért egy ilyen 6,5 a 10-ből adnék. Főleg azért, mert a világépítés nem sikerült annyira jól, mint ahogy gondolom be volt tervezve. Tehát volt néhány karakter, amit le tudtak ennyivel, hogy oké, tehát Kabeza meg ezek mi okuk volt nekik ott lenni. A dimenzióőrök nem csináltak semmit. Rico még mindig szabadlábon van valamerre, nem lehet tudni semmit róla. Tehát a történet, és most már édes mindegy, mert az egész timeline rebootolva lett, meg újraindítva, meg tudja bánnak. A másik, ami még vicces az, hogy az egész történetnek tulajdonképpen nem volt értelme. Az első évadot megsemmisítette úgy, ahogy van, mivel hogy ugye Espegóék Gladián dimenziójából származtak,
de az egyiptomi haver az megfogta magát, és ezt a dimenziót úgy, ahogy van, megsemmisítette. Úgyhogy mi értelme volt akkor az első évadnak? Köszöntem szépen, mi a szar? Hogy egy 6,5-tel értékelném a 10-ből a második évadot, és azt mondom, hogy az első Hungry 7-höz képest mérföldes ugrás, de a történet az nem jött ki úgy, ahogy jól lett volna. Én élveztem, de nem volt a legjobb, ami most nem volt olyan jó, mint amennyire lehetett volna. Na és köszönöm szépen, hogy itt voltatok, ne felejtjétek Norbi kérdéseit a komment szekcióba hagyni. Én ezt a videót, amint most láttok, elkezdem megvágni, aztán visszatérek a harmadik résznek a befejezéséhez, vagyis hát legalábbis a párbaj részének a megvágásához. A leírásban ott van a Facebook csoportnak a linkje, ott szoktam az újdonságokat a sorozattal, csatorna élettel, meg ilyesmikkel, ugye ott szoktam megosztani. Úgyhogy köszönöm szépen még egyszer, hogy megnéztétek, találkozunk a következő videóban. Sziasztok!